Ez az úgynevezett protokollbejárat, azt mondták az őrséget ellátó rendőreink. Nézzük meg, itt van egy belső udvar. Érdemes, kérem a kollégákat, hogy folyamatosan mutassák körben. Viszont talán itt még nem jártak. Ugye itt voltak ilyen Covid sajtótájékoztatók, akkor lehetett részleteit látni ennek a csodálatos belső udvarnak, de most így érdemes megnézni a részleteket is. Az ország egyéb részeinek állapotát ismerik jól mindannyian, úgyhogy azt nem kell elmondani, ahhoz hasonlítsák ezeket a tereket. Gyertek velünk, megnézzük a volt kormányüléseknek a helyszíneit. Azt hiszem, hogy nem a magyar történelem nagy alakjaival volt a gond. Andrássy, Deák, ha körbenéztek, Batthyány Lajos, az első magyar miniszterelnök, Hunyadi. Szóval nem velük volt a gond, hanem valami teljesen mással. No, ebben a teremben nem lesz többet kormányülés várhatóan, vagyis hogyha rajtunk múlik, és a rajtatok szerintem. Menjünk tovább, nézzük meg a leköszönő miniszterelnök szobáit, lakrészét, a felszentelt lakrészt, majd látni fogjátok a felszentelés nyomát. Merre kell mennünk? Erre? Köszönjük szépen. Ki tudja, milyen zegzugok vannak itt, milyen alagutak kötnek össze mit mivel, majd kiderül később az is. Ott látjátok a miniszterelnöknek a lakrészének a kezdetét, ott a szentelés, a felszentelés nyoma. Ugye ez a híres, amit még annó Bese atya szentelt fel. Idén már azt hiszem más, vagy tavaly. Nem, idén. Ez egy egész külön rész, ami a miniszterelnöké volt. Hunyadi Mátyás halotti pajzsa. Csodálatos műremekek vannak itt szerteszét. Köszönjük szépen. Bemegyünk a Tisza terembe. Hát igen, az élet a legnagyobb rendező. Gyertek. És valóban Tisza István, és gondolom mellette, igen, Tisza Kálmán, a két magyar miniszterelnök. Gyertek velünk, ez csak egy Tisza terem. Hát az egész épületszárny tulajdonképpen a miniszterelnöké volt. Pál László kép, a balatoni táj Badacsonnyal, csodálatos festmények. Csoda, hogy itt vannak még, nem? Szinyei Merse Pál kép, ez is a Szinyei Merse kép, Széchenyi István, ismét egy Batthyány Lajos kép. Itt már tóték dobozolnak, úgy látom. A Biblia az fontos. Nézzük meg, hogy hol volt kinyitva a Biblia. Az van aláhúzva a Bibliában. Hadd tudják meg az élők, hogy az emberek királyságán a felséges uralkodik. Annak adja, akinek akarja, és a legalacsonyabb sorból is trónra emelhet valakit. És itt nézzétek, mi van? Egy új irat megsemmisítő a Biblia mellett. Elvtársak, miért kellett ez az új irat megsemmisítő? Nekünk azt mondtátok, hogy nem folyik itt irat megsemmisítés. Hát igen, látom, itt van most már. Most nem fogjuk kiszedni, ki van ürítve. Itt, amit láttok, az a puritán dolgozószoba. Ott van az alaptörvény, amit ők írtak, de ennek ellenére nem szerették betartani, de mielőtt tovább mennénk, előtte menjünk ki a teraszra, mert ide érdemes kijönni. Innen is láthattatok már fotókat, sokszor szerintem. Itt is van egy lenti előkert, innen nézték a tűzijátékot, itt fogadta Gáspár Evelint, például a miniszterelnök és egyéb elegáns vendégeit. Ha átnéztek jobbra, akkor a Sándor palotának, a köztársasági elnöki palotának a teraszát látjátok, ott voltunk pár hete a köztársasági elnöknél, onnan integettem ide. A miniszterelnök úr a képen olvas? Abszolút filmszínház. Most is ezt tudom mutatni, abszolút filmszínház. Sajnos a magyar emberek pénzén. Na de menjünk tovább, itt ugye ez a miniszterelnök úrnak a dolgozószobája. Bocsánat, a legköszönő miniszterelnöknek, a volt miniszterelnöknek. Még tanulnom kell. Itt van egy ilyen puritán pihenő. Talán ez hasonlít még a volt kolostorra. Gondolom azért is tették ide. Itt van egy fürdőszoba, de azt nem mutatjuk meg. Nem aranyból van a WC, azt elárulom. Igen, a vasságy. És itt, ha tovább jöttök, akkor eljuttunk, itt az alaptörvény, amit ők írtak, a nemzeti hitvallás. Megnézzük, hogy benne van-e Schmidt Pál aláírása, mert ugye annélkül érvénytelen. Itt van, nem, Kövér László, ó. Gyertek, nézzük meg a színháztermet, hogyha megkérhetjük az urakat. Itt egyébként ilyen könyvritkaságok vannak, tehát ez látszik, hogy ezek nagyon értékes könyvek, régiek. Majd megnézzük, hogy pontosan mik is ezek ott vég. Valahol látszik, ezek könyvritkaságok egyértelműen.
Vagy melyik az előbb nézzük meg a semmilyen miniszterelnök helyettes úrét, mert ez közelebb van? Akkor először megnézzük a magyar politikai élet legfeleslegesebb és leghaszontalanabb politikusának, volt politikusának a szobáját, amit építettetek nekik. Meg tudjuk nézni? Jó, akkor menjünk. Ó, közvetlen. Mert gyertek, légy szíves, jó? Értem. Tartottak erről egy bemutatót? Vagy volt erről valami film? Én nem emlékszem. Nem. Te szoktál emlékezni az ilyenekre, nem? Hogyha ilyen építészeti ritkasságok, műemlékvédelem. Ne, ilyen. Nem, ilyenre nem emlékszel én sem. Pedig hát büszkének kéne lenni rá, hát ez a nemzeté volt, nem értem, hogy miért nem tartottak ilyen bemutatót. És itt lesz a színház terem. Parancsolj! Járhattak sokan, mert itt azért voltak előadások, hát nyilván itt voltak ilyen belső egyeztetések. Itt ilyen színházi bemutató, ugye Várszínház, volt humora az uraknak, légi felvételek. Visszatértünk ide a csodálatos udvarra, előnevelt fákkal, hangulatos, már csak egy kis light zene hiányzik. Bálint miniszter még próbálja feldolgozni a látottakat, úgy látom. Gyertek, menjünk tovább, nézzük meg. Gyertek, gyertek. Erre kell mennünk, bocsánat? Itt fel. Köszönjük szépen. Gyönyörű középcíme. Itt van a másik felszentelt, a KDNP volt elnöke. És hát nem egy irat megsemmisítő. Itt is csodaszép festmények, semmilyen miniszterelnök helyettes úr. Íróasztala, volt miniszterelnök helyettes. Zászlókat már kivették a zászlótartó rúdból. Székely zászló, magyar zászló. Sándor Móricz gróf egykori palotájában, még gyertek ide egy pillanatra az udvarra. Elköszönünk a palotától. Na most ugye itt csak egy-két irat megsemmisítőt láttunk, és üres volt az épület, csak a Rogán-féle minisztériumban állt még egy államtitkár, vagy egy miniszteri kocsi. De fogunk látni érdekes dolgokat a minisztériumokban, ebben biztos vagyok. Itt szeretném megismételni ezen a helyen, talán ez a legmegfelelőbb hely, hogy megismételjem, hogy az egyik első fontos döntése a Tisza kormánynak, és hát a Magyarországgyűlésnek pontosabban a Nemzeti Vagyon Visszaszerzési és Védelmi Hivatal felállítása lesz. Köszönöm, hogy velünk voltatok, ez csak egy ilyen első bemutató volt. Szerintem lesznek ilyenek majd még a minisztériumokból is. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Osszátok meg minél több emberrel ezt a videót, hogy minden magyar emberhez eljusson az egyre fogyatkozó számú Fidesz szavazókhoz is. Szép estét kívánunk a miniszter urak és miniszterelnök helyettes asszony nevében is. Köszönjük, hogy velünk voltatok, szervusztok!